A csácsumi, szavaztok gyerekek, üdv a csatornán! Keeper jelentkezik, és itt van velem Viola Bence, aki fog velem csapatni. Rávettem, hogy ilyen rohadt retro gépekkel nyomjuk neki a SnowRunnert. Hi! Sziasztok, sziasztok! Hát sokat nem kell győzködni. Igen, sokat nem kellett győzködni, de 3 órán keresztül szedtünk össze egy olyan normális modpakot, aminek így a egy-két elemét látjátok. Többek között egy kiskabinos 82-eset, egy 12-21-es MTZ-t, vagy még egy MTZ legyen, Kirovec, Rába Steiger, és ott hátul egy Zil, amiket láttok, de ez csak a töredéke annak a modpaknak, amit így sikerült összevakarnunk. Nem is tudom, hány részes? 30 körül? 30, 30 pár? 34 darab 34 darab jármű, amelyik mind illeszkedik ebbe a millióbe, és a szovjet, vagy orosz pályát próbáljuk megcsinálni, és kizárólag a szabályrendszer azt fogja megengedni, hogy ilyen járművekkel tudunk csak használni. Tehát ilyen nagyon OP vanilla járműveket nem használhatunk. Sőt, úgy tervezzük, hogy beleig se ülhetünk. Tehát, hogyha el akarjuk vinni A-ból B-be őket, esetleg ha találunk, akkor is úgy kell kirángatnunk, vagy átrángatnunk egyik helyről a másikra. Na, küldjük neki, ugye? Igen, mehetünk is, tehát Tajmirba vagyunk, és itt fogjuk dagasztani a sarat. Igen, Tajmirba. Hát én még nem is játszottam itt, ugye? Bencének már van... Aj, au! Igen, a homlokrakodó az túlnyúlik néha. Van 100%-os végigjátszás elvileg, ugye? Ő ismeri a pályát, vagyis a mapot. Hát itt ugye... Season 2-ig az összes pálya ki van 100%-óval. Onnantól már csak úgy híbe-hóba. Ja, és viszont ilyen, a 34 járművön kívül ugye nyilván vannak ilyen nagyon autentikus trailerek, amik például ezek, amiket itt láttak. És természetesen ilyeneket is kell használnunk ahhoz, hogy tudjunk érvényesülni. Te, neked rá van kapcsolva a pótkocsi? Nem, lekapcsoltam most, ja, mert most... Ja, oké. Okay. Lehet még az elején nem vinném. Nem, beszéljük nem, meg. Nem hozol? Oké, vissza lehet az elején nem kéne. Az lehet jó lesz. Az okay. Üfögtetjük elfele. Merre menjünk? Hát merre menjünk? Mit javasolsz? Akkor melyik toronyhoz kéne menni? Hát akkor menjünk. Hát én azt mondom. Na, melyikhez? Hogy ami itt van lent alattunk. Mármint jobbra vagy alattunk? Teljesen alattunk? Itt a bal alsó sarokban? Hogy van az iránytűd? Nekem az iránytű merre legyen, észak fele? Igen. Akkor itt van alul egy, alattunk egy, bal alsó sarokba és a bal felső sarokba, hogyha észak fele lévő. Igen, a jobb alsó sarokba lévőhöz megyünk. Oké. Okay. Azt már megkérdezed, hogy lehet oda menni, de szerintem a főrúton tudunk oda jutni. Na figyelj, csapassad neki, aztán hogyha valami el akarunk, akkor úgyis megy, mást rángatjuk. Megyek utána ezerrel. Jelölök egy kis... Utat? Látjuk egymás jelölését? Soha nem multiztam, nem bazzak. Ejj. Nincs csak így a nagyjából, hogy merre kell indulni ezt. Onnantól már... Már menni fog. Jó, üzemanyag van. Akkor elvileg balra, gondolom én. Aha, balra. Jó. Itt van egy már üzemanyagos pót, ezt te tudjuk adni, ha úgy van majd. Az izés pót, küld is. Jaj. Egy kicsit nagy volt az izé. nagy volt az ív. Ajaj. Na, rögtön az elején. Van baj. Nagy volt az ív. Izé van ezen az MTZ-n. Ilyen always diffizár egyébként, nem tudom, hogy miért. Ez nem tesz jót az irányításnak. Na, hát ezen nincs. Azért is húzta el délelőtt. Ja. Majd csinálunk minden részbe ilyen különböző ilyen traktor pullingokat kipróbálni, melyik a jobb. De hát valószínű, hogy meg fogjátok látni. Várjál lassan, mert itt megakadok. Félek! Szétszedik a oroszok a verdát. Arról még mit szennek le? Hallod, izé? Nem megy ez. Aggódtál, hogy ezek a traktorok nem fognak itt elmenni. Ó, lesz ez még jobb. Ezek gondolom ezek a legrosszabb utak, úgyhogy ebben csak jobbak vannak. Itt az oroszoknál. Ugye, Tajmirban nem nagyon fogunk betonnal találkozni, meg aszfaltos úttal, úgy.
Hát nem baj, legalább nem kopik annyira az izé, a guminak a redője. Zavar ja, be is. tényleg. Igen, mert mindjárt előzök, basszus. Nagyon jó, szuper. Pezzeg nem hozott forkosít, látjátok? Én húzingáljam itt az üzemanyagot. Én derítem föl a terepet. Várjál, ha látsz egy piros valamit megborulva, akkor az én vagyok. Oké, okay, jövök, jövök. Szuper, és hogyha találunk olyan, vannak is itt is olyan, gondolom, ilyen recovery questek. Hogy vannak itt is, járműveket kell venteni, akkor azt egyből meg is tudjuk csinálni, ha úgy van. Nyomok egy kis belső életet. Ó, Jézus úristen. Annak nem tudom milyen a belső nézete, viszont ennek ebbe pattogám a paraszt rendesen. Egyébként rohadt jó, mármint maga nagyon jól megvan csinálva. Itt mi történik? És lassíts el, mert szerintem azt a hidat kerüljük el, mert az... Igen? Hát nézd meg mennyire van megdőve. Ja, aha, oké. De próbálhatsz átmenni rajta, de... meg vagyok, jó vagy. Ja, először azon gondolkoztunk, hogy egy ilyen vanilla végigjátszás lesz Michigantől, de hát hamar túlgondoltam, vagy túlgondoltuk. Azt akkor legyenek madorgépek, akkor legyenek autentikus keleti járművek. Egyébként egész jól elboldogul ez az MTZ-nál. Mm. Ha ez egy kicsit ide kijössz, ott láthatod szemben. Ott egy jármű. Aha. Jó, hát ezt vigyük magunkkal, hallod? Ezt... nem is tudom, hol. Azt mondja, vedd ki! És hogyha elvállalod a taszkot, akkor nekem is meg lesz? Igen, mert ez mellékküld, ezt én is fel tudom venni. Ja, ketten külön? Nekem is fel kell vennem? Nem. A főküldiket csak te tudod beaktiválni. Uh-huh. És én onnantól tudom felvenni, viszont ezt én elfogadom, és akkor az neked is el van fogadva. Igen, hát akkor szedd ki. Hova kell vinni, na? Ó, basszus, ezt meg kell javítani. Meg kell javítani. Na tessék, kellene volna hozni a izét. De benzin is kell bele. Ja, jó, hát akkor teszek bele. De én nekem várjál, nem... még lyukas a tankja, még ne tegyél bele. De ne... Most hozol izét? Javítást? De te elhozom. Vagy itt hagyjuk. Azt vegyünk tovább. Hagyjuk itt. Várjál, húzzuk el! Hát elhúzni el tudod, nem? De elhúzni el tudom, de hogyha elakadok vele... De várj, hova kell vinni? Mert nekem nem írta, hogy megvan, hogy elindult. Nyomj egy M betűt. Uh-huh. És látod ott a... Az harmadik SO, kis ja, az SOS. Igen, aha. SOS. Start tracking. Ha vigyük! Ne vicceljé! Hova kell vinni? Ja, meg kell javítani. De... Először meg kell javítani, aztán onnantól szerintem a tiéd is lesz. Igen? Ja, miénk lesz? Hát akkor, hoppa. Hát, lefeküdt aludni a traktorod. Hát, le. Felállítsam? Hát, igen, itt segítségre lesz szükségem. Na jó, oké, okay. Kicsit, vadul, véletlenül vadul szedted a kormányt. Na már átmegyek oda, jújjúj. Földe barulj! Nem, amúgy nem biztos jó ötlet volt rátenni ezt a homlokra kodót. Egy kicsit lehet magas, nem? Meg elakad, sok helyen. Jajjaj, jövök, figyelj. Hát erre, ha fel tudlak húzni, akkor azért kimaxoljuk az MTZ teljesítményed, várjál. Nézzek egy jó csatolási pontot rajtad. Ó, de jó, neked van még, valahogy a kerék végére is tudok kötni. Na, az ott szerintem jó is lesz akkor. Jopa. Hát ez nem a kerék vége lett, hanem a teteje. Ja, az a tető? Na várjál, ez direkt így volt tervezve. És most arra elborulsz, és jó lesz. Oda nézzél. Nagyon jó. Na figyelj, ezt vigyük vissza, aztán lesz pénzünk. Első tesztnek jó. Próbáljuk meg kirángatni. Szerintem erre kellett volna, itt fölfele, nem? Igen. Csak én úgy értelmeztem, hogy visszük magunkkal a izé fele. Jó, fele. Jó, ne! Megpróbálom kihúzni.
Halló, ez jön ez! Ha mit kell ide, NPZ kell ide, de semmi más. Ide született erre a földre. Ha oda nézzé! Ó, nagyon jó. Megpróbálod tolni? Az a terv, igen. Oké. Okay. Ja, lehet, hogy egy javítós jó lett volna. Csak azon gondolkozok, hol menjek? Itt egy út van? Ezt jól látom? Igen, útféleség. Jó, az bírja ez az MTZ. Jó. Igen, hozom a pótot. Hozod a pótot? Úgyis meg, úgy meg kell tölteni bennyával. Meg akkor gondolom a garázshoz elvisszük, ott meg tudjuk javítani, ott van a javítós kocsi. Ja. Figyelj, úgyse tudtunk volna beleülni, ugye az megvan szabva. Visszamegyünk a garázshoz, le is veszem ezt a homlokrakodót. Minden belakod. Az hosszú az a... Jó hosszú bazzagon hozod azt a pontot alatt. Huszáj, nem akartam fölborulni ott a oldalán. Ja. Még itt küzdök. Ugye ránézek a mapra, hogy hol vagyok egyáltalán. Ugye, hogy ez nem út. Vissza kéne menni az útra, ugye? Itt előre. Hát itt a két fák között be tudsz menni. Aha, ja. Nem akar menni. Tudod tolni egy picit? Próbálod? Próbálom. Oh my god, ez nagyon... Még bekapcsoltam a diffit is. Nálam mindig be van. Csak az a baj, tengelyig süllyedek kávé. Nem akarja menni. Várj, rakok neki egy ilyen izéjét, egy ilyen L-es fokozatot. Hát, hogyha használ. A SnowRunner-ben ez a irányítgatása izének, frontloadernek, meg a daruknak nem volt a legjobb, de most talán alá tudtam nyúlni. Aha. Megyünk, fasza. Én szerintem szólóval is szenvednék itt ezzel az MTZ-vel. Jó baj, még mindig fölfele kell menni. Aztán most már... Ez nagyon rossz. És meg az a baj, hogy ugye nem lehet csörlözni magad, miközben csörlözöl. Hát ugye, mondjuk tengelyig el van süllyedve ám, itt hátul, szóval. Aha. Meg ahogy látom, te ott elől is. Én is, igen. Próbálkozok. Állj meg egy picit. Na. Megpróbálom megemelni. Nem van, kirepülünk a vizébe, az űrbe. Emeli az elejét, nem? Vagy a hátulját. Hát, ja. Kicsit megemeltem, de hát... Csak már jussunk ki innen. Én előbbre kéne mennem szerintem. Előbbre megyek egy picit. Mert annyira beásta magát itt a sárba. Aztán egy kicsit távolabbról megpróbálom meghúzni. Vagy akár cserélhetünk is. Oké. Lehet, hogy ez jó lesz. Mégis több ló van. Ott le is akaszthatsz, hogyha ott marad. Ha én fölveszem akkor azt a trélet. Oké. Hát ez jóval nagyobb is az a traktor. Ugye ez az MTZ az 80, az meg 130 lóerős, okosan rákerestőd. Mert még nem tudtam. Jaj. Jó. Ez a Suárez visz rendesen el. Kellene nekem valami Turinger az MTZ-re, rájöttem.
Mármint ugye lehet ilyen széles kerekeket vagy valamiket rakni. Lehet, hogy bevásárolok, ha visszaérünk. Oké. Menjek mögötted vagy előtted? Fasz. Hát maximum megtolom, hát hogyha valamennyit segít rajt, hogyha mögötted megyek. Úgyhogy adjál neki. Tiéd a pálya. Adjál neki. Menjek? Előre? Vész? Jó, oké, menj. Jaj. Nem mondtam volna, mondom, kapcsoljuk be az engine-t rajta, de hát... Broken. Na. Küldjed neki! Mindjárt ott vagyunk a motor. Aha. Az a baj, ki is tapostuk el, amit rendesen a dolgokat. Jó az. Ja, hogy ez egy ural? Aha, ez egy ilyen újabb építés ural. Szuper. Ebből lesz pénz, lesz lóvé. És az kinek a pénze lesz? Tied. Lenyém, hát akkor meg mindenképpen gyerünk, gyomjad neki. Vagy hát ugye multiba mindenki megkapja, azt hiszem. Ja. Tehát a... Mi az? A taskokat azt mindenki megkapja, biztos. De szerintem ezt csak te kapod meg, mert ugye ez a te mentésed. Uh-huh. Hát helyes, akkor... Akkor dolgozzunk. Tehát ebben a járművet is te tudod használni. Tehát te tudnád használni. Én meg azt a jogot kapnám meg, hogy én meg tudnám menni a shopba. Uh-huh. Ó, ez megy, ez megy, ez mindjárt kint vagyunk az utad. Egyébként ezt az üzemanyagot, ezt szerintem le fogom akasztani itt, mert úgyis ide jövünk vissza, ha kiérünk az útra. A fölösleges nekem ezt visszavinnem a garázsig, meg megint elhúzni. Ezért lehet, hogy két pótkocsival jövök majd. Az úgy feelinges lenne, nem? Meg szenvedés. Most mibe akadt te? Leakasztom. A helyzet? Minden oké? Van ott egy kis faág is megfogta. Jaj, átkattintottam a Discordra. Na. Szuper. Megnézem, hogy nem tudok pörgetni az időbe, esik az eső, ideges csintő szerintem. Legyen egy dél, holnap dél, jó? Nem fogy az üzem vagyok, ugye? Jó, ugye egy kicsit jobbak a fénybiztosok. Na mi a helyzet? Mögé menjek? Valamit okozzak? Hát szerintem igen, mert ott azt nagyon megfogta valami. Megpróbáljuk. Végén még ki kell hozni az időt a rábát. Na nehogy már itt rögtön az elején. Nem, jó. Majd így erőből meg lesz rángatva. Na, ez az. Jó, megindult, mi? Igen. Féltem is, félre akartam állni, nehogy véletlen elé álljak, de... Na. Jön a kiskabiros, vigyelt. Figyelj, neki durrantok. Azt megjavítjuk az elejét. Ez az. Ez nagyon lekotkodált oda valahova. Hogy mi történt? Ott van egy rohadt faág, de hát... Mindjárt megpróbálunk valamit. Oldalra megtoljuk, hogy valami. Alábökök. Aláböksz? Hát megpróbálok aztán, vagy én repülök el, vagy ő. Megpróbálok meghúzni. Na. Az a faág, az fognál meg így. Szemmel. Nem tudom, valami fogja. Jó, az igen. Te ez oda van, oda betonozták. Na. Valami. Valami van! Tud neki! Valami van! Ez az. És azt fölfele kell húznunk, de jó. Menni fog az.
És már kijött onnan. Aha, beleakad van, még van a jobb lyukba beleakadt. Ez jó volt ez a próbáld meg emelni, tolni dolog. Újra. Már megrántam. Szólj, hogyha mehet háromra. Már ilyen, mehet. Ez miért van a... Mi? Lebetorozták ezzel? Hogy mi a fasz vele ezzel, hallod? De ez nem lesz jó. Nem lesz jó. Ez nem tudod lehúzni. Ez úgy beállt ide. Meg sem mozdul, hallod? Nem fog ki rajtunk. De miért nem mozdul meg? Lehet, hogy el kéne menni a izzajért, a fótért, hallod, a javítóért, nem? Vagy milyen gép van még ott? Mivel lehetne a javítást elhozni? Hát a rába kiró. Kiró. Zil. Akár a zil. Nem jó ez. Mi van? Nem értem, hogy sikerült ezt összehozni. Mánye? Megpróbálod meghúzni? Megpróbálok máshonnan ráfogni. Uh-huh. Kár, hogy nem lehet ketten csörlőzni. Tök gáz. Uh-huh. Jaj! Nem van megborulok. Meg se mozdul, hát... Semmi! Az beállt oda, mint a gerej. Jó, kell hozni valami nagy ágyút. Aztán maximum akkor izé. Hát én csak így fel fogom borítani magamat. Hozzunk egy nagy ágyút, valamint? Hát hozzuk, aztán én meg visszamegyek így. Figyelj, nekem nem kell valami az MTZ-vel onnan. Mert akkor visz... Vagy, hát jó, akkor átváltok nagy ágyúra. Akkor mi legyen, egy izé? Egy rába. Megpróbálhatjuk, szerintem az csak kirángatja. Akarsz hozni valamit a izével? Nem majd, hogyha visszahúztuk, akkor megcsinálom. Vagy leveszem a izé. Jó, akkor elmegyek fontra. A rábával. Oksa. Gyorsba. Hogy a fene essen bele. Egyébként messze nincsen, szóval az jó. Ki van fordulva a kereken? Az ám a izé probléma. Ez a milyen a belső réde? Tehát egyébként ez a rába is gyönyörű. Bár lehet, hogy ezzel a mapon még a nagy ágyukkal is meg fogunk szenvedni néhol mi. Igen, én mondtam, hogy itt a mellékküld is lesznek könnyűek. Érkezek. Megindult? Ne. Meg is állt. Jöjjön a rába. Ó, kim van? Kim van? Ne. Nem baj. Még kellhet. Addig félre rakja a rábát? Hát olyan helyre, hogy ne akadályozzon. Jó, a rába az csak végszükség esete is látszak. Tudod mi a baj? Romlott a busz. Miért emelni az a hátulját? Tehát nincs rajtam súly. Ja. De így, hogy most lentebb ült, így sikerült megemelni. Jövök MTV-vel.
Megpróbáljuk MTZ-vel, ne legyen olyan egyszerű. Hát megy. Megindultunk. Egyelőre hogy mókoltad ki azt a basszus? Hát nézd meg az elejét. Ez nem volt annyira összetörve. Hát ez nagyon jó, meg jó itt kemény a talaj, ahol húzni kell, úgyhogy jó lesz ez. Kicsit szégyellett, jaj, de mi történik veled? Nem vagyok alatta. Az... jól látom, amit látok? Így, letettem. Hát ugye ezért frontloader miatt is bugolhat ez néha. Meg hát bugol is. Sikerült felállni? Hát talpon vagyok. Talpon vagy? Uh-huh. Akkor jó. Ugye gondolom az, hogy ugye bele volt akadva a frontloader villa, uh-huh. És nálad a szinkronizálás nem éppen azt mutatta. Majd visszanézem. Gyere segíts, mert megint megakadt ez a kottula, de nem értem, hogy miért. Rendes sima telepen basszus elakadt, hallod? Semmi, nem működik. Nem megy. Na. Oké, megindult. Jézus úr, Isten. Így azért, hogy alányulok, így megy. Nem tudom, hogy milyen képeket látsz, de minden fasza, haladunk. Jó ez. Most jól látok mindent, vagyis jónak. Néha megakad. Most is például beállt. Hát, én nem mondom vagyok, lehet, hogy elvedik a rábáját. Mert ettől... ahogy érzed. Nagyon sokáig tart el így. Te, lefogok róla, basszus, jobban tolod vidd, amikor rajd vagyok. Hát ez viccozott. Viccozott. Félreállok az MTZ-vel ide az Y-ba. Áh, ez nagyon nem jó. Mindjárt megjön a Steiger, ami igazából nem rába, mivel ugye ez a Lamchi licensz még. Belvileg egy V8-as van, és 350 lóra felel meg. Annak ellenére, hogy pontosan úgy néz ki, mint a rába Steiger. Te, azt nem mondtad, hogy tudod húzni. Hát megőrülök. Tudd meg neki! Lehet csak eddig tudtam elhúzni. Rája, hadd fogjak rá meg, lerántjuk gyorsan. Legyen egy kis évezet, egy kis idő, legyen egy kis sikerélmény a szenvedésen kívül. Jó, közel ráállok. Oh. Az igen! Sikerült rád dobnom a lasszot. Na nézzük! Ó! Oh. Jó. Ó, hát... jó van. Figyeld meg, még ezzel is elakadunk itt alul a sárba. Jó, és akkor meg kell javítanunk, aztán akkor eladjuk a picsába. Bátor legyek? Itt torogy irány? Akkor le is koszunk. Gondolod abba a bocsárba? Á, de hogy figyelj. Bátran torogy irány. Nehogy már ne tudjuk. Ajaj. Még lefele is akarja húzni. Ha mi ez?
Te, itt ilyen sarok vannak? Nem megy. Ott, ahogy itt nagy sarok vannak, Oroszországban nem viccelnek a sárral. Nem akar menni. Viszonyavításért? Hát, mehetek. Azt a betyár nagyon nagy. Csak átjöttem ide megnézni, hogy innen mi a szituáció. Premier Prambo. Hát visszafele próbálok evickér így a idézőjeles útra, mert rájöttem, hogy ez a sár az még a lábán is kifog. Rájötte, hogy ez nem vicce. Ez nem. Jó, oké. Csodák, szóval teljes tengelyikben volt mindegyik izéje. Oké, megjöttem, érkezek. 140 litert elpöfögtem. Igen. Jó, oké, megjöttünk a lábával. Akkor ja, meg kéne javítanunk. Hát ezt jó, ezt lerángattuk így a hegyről, ez nem egyszerű. És ez milyen task? Itt van egy task felvehető. Ott azt a... izét... Mi az? Üzemanyagot? Üzemanyagos izét el kell vinni egy benzinkútra. És azt ne csináljuk meg? Vagy álljál, lehet nem benzinkútra kell vinni, mert az lehet már másik mappon van, de... Na, oké, meg tudod ezt javítani, ezt a kotlát? Megállsz vele, akkor igen. Ja, repair, igen. Te, ebben nincs olyan pótkerék. Ja. Csak egy darab. Miért? Fúra kell javítani? Aha. Ne, tényleg hadd sokat kell fordulni alatt. Mik? Na nem áll. Forgózsámos satolat nincs se egyszerű. Kérjen be a kerék! Te is hogy... Ja? Föl kell venni valami olyat, amelyik bevad esetleg, vagy nem tudom. Oda húzom közelebb, hogy ne kelljen ide-oda mászkálni. Hát azt az 1 mm... Na, jó, beadta. Oké, okay. Okay, és akkor így nem kell mászkálni. Itt van. Javításra kész. Kitoltál! Ne! Jó az, fasza! Csak siker. Na, most ez melyik pót van rajtam, vajon? Úgy lehet újra tölteni a pótokat? El kell adni. Csak úgy lehet? Hát olyan... Én azt tudom, ja. Erre tudok venni kultivátort, de jó. Meg ültetőt, hallod? Vetőgépet. Újat kellett volna nézni. Meg bálapótot. Jézus. Nem, föl kell tenni valami gépre valami pótkereket. Az lesz a legegyszerűbb. Nem jó? Nem működik? Nem, ebben nincs. Menjünk, ebben van, ebben biztos, hogy van. Ebben van minden is. Na, most már csak meg kell tölteni. Üzemanyag kell vele? Aha. Ja tényleg, ja, ott írja. Még jó, hogy nem... az meg ott maradt fönt a hegyen. Na, veszek egyet mindjárt.
Oké, okay, szuper. Figyelj, szerintem javító, hozza el a javítós kocsit majd, vagy valamit kellene. Nem, mondjuk sokra nem mentünk volna vele, mert ugye az nem lett volna elég. Jaj, ne. Meg még hiányzik egy pótkerék. Vagy egy kerék. Mi? Még hiányzik egy kerék. 5/6-ot érdekel. Akkor azt te csináld meg. Mert nálam nem hiányzik kereke. Tényleg? Na várjunk, akkor megyek, átmegyek az íre. Megpróbálom azzal. Megnézzük az íre, nincs-e valami jó szó. Mi az íre, ez tök jó. Aha, az tök jó, mert erre nem lehet semmit venni, hallott. Az íre. És nem tudom, hogy van kulti. Aha. Hogy van rajta pótkerék. Ezt írja? Hát nem. Nem. Ja, de jó. Na, vettem egy service trailert ér is. Na, kíváncsi vagyok. Most lett jó nekem. Oké, okay, akkor nálam is jó. Oké. Okay. És akkor elvileg át lehet ülni és el lehet adni, ugye? Mhm. Az oké, okay. Jaj, de jó. Melyik volt az, basszus? Mi az a tajga? Tajga, ja. Jó, addig belegülök, amíg eladom. A fene essen bele, hát ez nem volt egyszerű. Kapásból. És ennél csak nehezebbek lesznek. Igen? Aha. Könnyebbek lesznek, tuti? Nem. Oké, és akkor ez megy eladásra. Na, hát fel 5000. Tök jó. Szuper, szuper. Akkor mivel menjek? Hát az nem. MTZ-be pattanj be, azt menjünk tovább a tolony fele. Oké, okay, oké. Okay. Jó, benne vagyok. Én is megyek. Összeszedem a trailert. Volt itt egy trailerünk. Itt hanyagul ledobtam. Rájövök, hogy hol. Aha, itt van. Jó. Szóval, ja, én mondtam neked, hogy lehet Michiganbe kéne kezdeni. Ja, egyébként ezt megírhatjátok, hogyha gondoljátok, átmegyünk Michiganbe. De így autentikusabb lett volna, hogyha ezen a ruszki mafon érvényesülünk. Hát maximum volt volna rába, meg a Kirovec hozzal talán valamint tudunk kezdeni. Meg még vannak van néhány. Kabansz, Kraz. Jó, mondjuk ezt hozzá kell tenni, hogy a gépeket direkt nem toltuk túl. Igen, igen. Még alapok. Hát mondhatni, igen. De majd szerintem ezután, jó rész után egy-két motot teszünk majd. Oké. Okay. De nem volt olyan vissz, mennyi volt? 20 perc? 30? Ezt kirángatni innen? Nagyon gyors volt. Na, megyek utána akkor. Egy izét kellene volna hozni egy kultivátor neked. Persze, még akadjak el valamiben, nem? Igen.
Mint hogyha jártuk volna vár itt. Úgy érzed? Igen. Talán, hogyha felszabadítunk, lesznek még ilyen recover küldetések, amiket olyan könnyű megcsinálni MTZ-ekkel. Szóljak el, üze vagyok, mert nagyon-nagyon rajta vagyok itt a dolgokkal. Ugye, amúgy nem eszik sokat, mert 4 litert eszik, csak ott tököltünk. Most komolyan az enyémben 23 liter van. 130-ban, hova tűnt? Hát ugye, nem töltötted újra. De ott a pót rajta. Jó. Merre kell menni, bazza? Merre mentél? Követtem az utat. Oké. Okay. Most két lábba állok a gázon. Hadd menjen. Megvárlak itt fönn a... Jövök. Méhészet mellett. A méhészet? Nem, valami olyasmi. Én most megyek át ezen a tavon. Nem ám. Jó, oké. Okay. Jól áll, látsz, nem ér. Kicsit körös az idő. Nem lehet nem valami... Olyan map, amelyik ilyen, nem tudom, Hawaii-szerű, vagy Florida. Jaj, az... Mit történt, vajon? Hát, két kerekeztem, nem tudom nálad, hogy látszódott. Úgy láttam, igen. Jó. Ezek... Na, tessék. Na. Járműmentés. Na, ezt látom, ez könnyű lesz. Igen. Ezt elmondom neked, ezt vissza kell vinni a garázs mögötti vasútállomásra. Nagyon szuper, imádom. Na, szedd ki. Szedd ki. Tudod, mi kellett volna? Ennek egy pót kellett volna, és póton elvinni. Meg daru. Te hozd már ki a darudat. Fölrakjuk a izére, egy ilyen MTZ pótra, én meg visszamegyek a izére az MTZ-vel. Én kihozom azt a darut, hát az olyan leírás volt. Már csak azért tettünk be. Várj, én ezt lekapcsolom itt. Ezt a trélet, ezt visszaugratok a garázsba. Az jó lesz, az jó lesz. Nem ám, ezt szép lassabban mondhatnak, nem, daruzzunk be. Daru, fel kell rakni pótkocsira. Én ezt értem, hogy ez lesz itt a megoldás. Hát, ezt érezheted, de szerintem ez nem olyan darú. Mi, nem bírja el, azt mondod? Nem tudom. Nem, hát csak elbírja. Milyen hosszam jön ki? Az a kérdés. Én hozok egy izét, egy jó kis román pótkocsit, arra fölfér az uvaz. Ne vicceljél. Vagy pedig olyan kellene, amelyikre egy föl lehet vontatni, vagy nem tudom. Hát ez nem autentikus. Jó kis román pótkocsi biztos lesz itt. Életet a vodkát beletettem a fülkébe, azt mondom, biztos jó lesz. Várjál, teszteljük le, mennyire jön ki ez a darunk. Na merre vagy? Hol vagy? Aha. A kamera nézett, ez egy csoda ebben a játékban néha. Asta! Ballor! Mit csinálsz? Próbálj meg engem földarúzni, mert akkor kiderül, hogy mennyire erős. Rám tudsz csatolni? Aha. Ez nyúlik a kötél, de nem akar emelkedni. Helyem, hogy belekülem tanulni vissza ezekbe. Pulloljál, effel. Itt nem, úgy nem lehet. Nem máshogy lehet. Van. Izéni. Nyúlik a izé madzag. Nem úgy, azt hiszem, hogy nem lehet járvőtölni, hogy benne ősz. Ja? Ó, oh, elnézést. Azt hiszem. De hát fene se tudja. Akkor mindjárt megpróbálom, átülök valamibe, mert ez így tényleg esélyes. Hogy meg sem mozdult, az volt az érdekes benne. Húha. Mehet? Aha. Nyullik. Hát jó, de ez az uvasz csak korabeli.
Hát az BSU azt megemeli. Majd ráterhelünk a hátuljára neked valamivel. Jajjaj. Na, hajrá! Egyáltalán eljutta odáig a daru. Ez egy, látom, hogy egy kifinomult szerkezet. Hát én, jó, igen, szovjet gép szovjet? Néz ki. Az? Nem tudom, hát az egyszerűségéből én arra jövök rá. Mondjuk az a Norland felirat az gyanús nekem, hogy lehet, hogy valami inkább, mint valami Volvo, vagy nem tudom, mire tudnék gondolni. Na, megyen. Igen, mert ugye írták ott a leírásában, hogy a Norland Company kezdte csinálni a 80-as években. Ja, hogy? És eddig jutott a leírásba. Teljesen. Nem, meg odáig, hogy izé. Még valamit elolvastam róla, de azt már nem mondjáztam meg. Jó ez, megy ez, nagyon jó. Hátuljára kellett, ráakasztunk valamint, aztán akkor nem emelkedik el. Nem, hát figyelj, szerintem arra, hogy árut pakolni, ez tök jó lesz. Csak ilyen abnormális hülyeségekre szerintem már nem. Az UAZ kiemelése a mocsárból nem abnormális. És figyelj, patolom... ha kihúzza, már az is jó. Érted, hogyha kihúzza. Onnantól elhúzza. Jobban megy, mint az MTZ, de viccelj. Itt az egy offroad technology. Hát ne húzza ki, föl kell, hogy emeljél a platóra. Nem vicceljél. Jajjaj. Milyen jó kis dudája van. Neked ilyen dudafétised van, ugye? Hát... Mondjuk, hogy nem rosszak a dudák, igaz? Hát, na igen. Ja, értem már, hogy ezt az összefüggést, analógiát. Megfejtetted? Hogy miért jók a dudák. Szuper. Az MTZ-ben ki sem próbáltam. Nem többen ilyen nagyon... Gagyi duda van. Gagyi duda. Kicsi duda van az MTZ-ben. Nem, a kicsi dudával is lehet jót. Dudálni, ja, lehet. Oké. Okay. Baszta, úgy mész, mint a vihar, hallod? Nagyon jó. Hozzáteszem, egyetlen egy sebességfokozatom van amúgy, tehát... Igen. Ez jó, ez röpsúlyos, mint a babetta. Biztos. Fasza. Hát nagyon haladsz, hallod? Hát én... De fogyasztása az nincs is. Egy liter. Egy liter, igen. Ez meg mind a dumb és dumberbe a moci. Tehát jó. Mondom, babetta motor van, mert akkor azért. Jó volt. Azt mondtam én, hogy ez egy jó mód lesz. Nem ám, izé voltak ilyen nagy hatalmas daruk. Maz meg minden, nem ám azt raktuk volna be ez. Há? Ezt a pöcsköszörőt. De ez a pöcsköszörő, ez volt rendes leírás. Ja, izében. Minőségi leírás volt hozzá, kérem szépen. A Wikipédiában bevásolt az ürge. Hát akkor is minőségi volt. Fölkeltette az érdeklődésemet. Te ide volt egy ilyen akkora kűja úton, én azt kerék közé vettem. Nem fél. Igen, az a kű ott veszélyes volt. Eddig sikerült elkerülni. Én is próbáltam, hogy kerék között, csak nem fér el. Levette a kormány összekötő, mi? Ja. Jó van, jó lesz ez. Föl az úrod a botkocsira, aztán hajrá. Ha akarod, visszaviheted. Kösz, mi? Hozzáteszem, még Beacon is van ezen a darabon. Igen. És működik is. A Beacon az nem szalonna? Mi az a Beacon? Ja! Ja, hogy ez izé, villogó. Ja, azt hittem szalonna. Mondom, az tök jó. Hát ugye, amilyen izé, egyszerű kis élek vannak rajta a motortetőn, szerintem lehetne sütni. Én már látom, hogy kellett volna facecam. Mert én már szakadok a rölgéstől végig. Kövi részre. Hú, apám, ezekkel a... Kotlá... Hát csak ugye itt nehéz belőni a fészkövet, hova teszed. Ja. Középre. Itt igazából nem zavar senki. Talán még a bal felső sarok amúgy. Tényleg, az free. Aha. Csak akkor azt itt meg kell tükrözni és lefelé állítani, mint a fölülről nézni. Így lógsz a plafonon. Na, hol a tökönben vagyunk már?
Aha, jó, oké. Egyébként az a durva, hogy semmit nem mutat, hogy te hol vagy. Mármint így a... valami névtábla vagy valami, nem? Hát ugye kihívás. Ja. Mondjuk én ezt annyira nem hiányolom. Ja, én sem, csak furcsa, ugye minden játékban az, hogy... Ja, hát igen. Na, kiszedted már az izét? Most értem ide! Hát komolyan mondom. Azért figyeled, hogy kiemelte magát. Nagyon komoly, tuti. Én nem megyek nagyon be, szerintem, hanem ide okosból betolatok a másik oldalra, azt itt fölpattintod rá ezt a cuclit. Pa. Bazeg emeli. Emeli? Kurva jó. Emeli. Kurva jó. Hát ma majdnem ki van egy tengely a vízből. Ja, ez jó. Hallod? Oh. Kurva jó, várjál, jövök, itt érkezek. Nagyon mélyre nem akarok bevenni. Csak ki hagyta itt ezt a nagy MTZ-t? Várj, azt az MTZ-t, azt odébb járok vele, egy pillanat, mert ide van izé. Mit akart? Ha, hát lebecsültem a kis dörmat. Mindjárt várj, odébb járok, ezek ott láva. Megnézem a belső életet. Ja, nekem ki van kapcsolva, hogy lássam a izét a karakterem. Azért nem látom. Mert ebbe se látom. Ugye van ilyen option, gondolom, elég szerint. Ja. Pedig abban nagyon jól beeső, úgy pattog benne a paraszt, hogy csak ne. Na, megyek vissza. Csak már azt sem tudom, hogyan. Megjöttem. Ajaj. Ott a lábam. Látom, igen. Na, ide föl tudod vajon pattintani? Szépen berakod. Megnyullottak rendesen a rugók ezen a zuhazon. Jó helyen vagyok? Mi? Barulsz! Barulsz! Jó az, várjál. Nem jó, hogy keresztbe van. Föl barulsz. Ezt látom, hogy keresztben van, nem azzal volt a probléma. Odébb eljek. Húzd beljebb a izédet, én meg letolatok. Vagy pedig nem tudom, így. Ne tol, jó az ott, jó lesz. Csak komplikált az irányítás. Ja. Van olyan is, hogy izé boruljak föl, megnyomtad azt a gombot. Jó ez, kicsit fura. Nem is az irányítás komplikált, szar a kamera. Ugye? Keresztbe jó? Keresztbe akarod, azt akartam mondani. Hát nem tudom. Helye, forgatom akkor. Lehet forgatni? Hát akkor forgasd. Akkor forgasd. Jó, laposak a gumik, de csak az alja. Úgyhogy semmi gond, ezen az oldalon. Itt vagy? Itt, igen. Most mi, történik valami? Nagyon lassan forog. Ja. Nehogy azt hiddem. Jó, oké. Már figyelj, majdnem jó. Most indulok el, hogy nehezítsen. Csávó elaludt a kabinban, az MTZ-ben nekem. Jó, hát ennyire nem kőizé néhet. Hát itt minőségi munka van. Ki kell számolni mindent. Na. Faszol, jó az már. Az igen? Hát nem csejtettem, hogy így látnádom ott. De jó. Az ott jó. Az egyébként teljesen jó, figyeld. Kurva jó. És te most vigyem a francba, mi? Igen, hogyha már kitaláltad, akkor mehet. Oké, na. Én megmegyek utána Daruval, hogyha borulsz. Jó. Oké. Darut nem tudjuk földarúzni a pótkocsira, de nem hiszem, mi? Nagyon jó. Nem tudom, már nekem... Tudom, mind lepődök meg amúgy? Hogy? Nagyon jól működik ez a pót. Ugye? Tök jó, bele. Én féltem, hogy át fog esni rajta. Aha. Jól a baj, nagyon a hátuljával, ez kicsit ilyen furán dolgozik, de jó, nem rossz. És teljesen jól működik minden. Kellemes. Jó, így átesed volna rajta, ja. Van olyan mód, sőt mód, alappót is, ami képes bebugolni úgy. Ez jó, ez nagyon jó. Szépen beleesett, felakadt a... A lökhárítója az uaznak, de lehet, hogy pont nem baj, mert így legalább le van, hogy a nem fog leesni. A pótkocsi felborul,
akkor az az út szerintem 3 km múlva fog megállni, úgy addig izél így bukfencel majd. Teljesen frankó, na. És akkor ezt hova kell vinni? Vasútállomásra? Aha, de amúgy, hogyha kijelölöd a küldit, látni fogod. Ja tényleg, a halálom igaz. Itt valaki van, lakik itt valaki. Ez a méhészet? Hát itt milyen méhkaptárak vannak. Ez, aha, jaj. Oké. Na látod, le akartad szólni ezt a kis darut. Kurva jó az a daru. Eddig tökéletesen működik. Jó, az MTZ-t azt nem bírt el, de egyébként lehet, hogy rövidebbre vett gémmel még ugye nagyobb súlyt tudna, mert akkor kisebb az erőkar. Most nyomok egy féket. Ja. Úgy, helyre tettem az uvaszt. És jó, hogy gurulván ide-oda. Kurva jó az a pót, figyelj. Nem tudok elmenni torony iránt. Próbáld meg. Nem gép, hanem bírja. Mondjuk annyira torony irányt nem. Jó, az itt van egy folyó, tudtad? Ezen a folyón jöttünk át ja, eddig. Ja, ja. De jó volt ez eddig. Jellemes. Ez az. Nyomjad neki, ne szállj le a gázról. Hát... Buzi, aki elveszi. Az a nagy tempó, ma tudod, én egyszer megindulok. Ez a végem. Ez a vége? Aha. De ezt tartja, hallod? Úgyhogy akár meddig. Ez tök jó, ez jó. De úgy meglepően jól is megy terepen, tehát. Hát ott belementi a nagy sárba onnan is, úgy tök jó kijött. Nagyon kis komplett a gép. Látod? A leírás! Igen. Minőségi az... leírás volt, minőségi mód. Ja, ilyen 3A4-es oldalnyi. Te várj, merre kell menni? Kövesd az utat. Ja, jó, oké. Hát itt van egy Y-on állagadása. Ja, akkor fölfele. Megyek. Balra. Az Y-ba balra. Ja, nekem ki van kapcsolva, hogy látszon a karakter belső nézetben. De biztos zavart valamikor. Ezt azért nem látni. Ó, de kár. És most nem keresgetem, mert amire megtalálom. De ez így egyen jobb, mint végig rángatni. Látod? Akkor a cool dolog. Settings, game és ott a második. Ó, hát akkor nézem. Game. Aha. Oké. Okay. Szuper. Na most kipróbáljuk belsőbe. Aha. Jó. Tekeri a kormányt az öreg, mint az állat. Ilyen zsákingbe. De milyen izéje, olyan órája van. Ez nagyon komoly. Az jó. Az jó. Nem baj, hogy nincs rajtam az UAZ már? Nem am rajtam van. Nem, baszol át. Látom ám a sárga pontot, hol van. Ja, tényleg, ja. Ez jó, jó ez a belső rélet. Ki van találva? Azért egy ilyen mód mennyire részletesen meg van csinálva a kormány, minden. Kurva jó. Hány darab izé, vagy milyen bonyolult 3D modellek ezek. Az utolsó igen. Kapcsolóig is minden. Nem csoda, hogy volt olyan terrautó volt, ami 1,3 giga volt. És aztán még nem is múlt is volt a végén. De én már megszoktam, hogy általában olyat is le kell szednem, ami nem kell. Ja, az jó volt, amikor 6 gigás packet átküldtem, az, amiben volt egy... Egy mod, ami 6 giga volt, és csak az nem kellett. Csak az nem kellett, a többinek összesen volt 200. Nem 200 jó, de azért 400. Na oké, ez megvan, hallod, ez tök jó volt. Na hova tököm, ja, arra megy, követlek. Itt erre tovább, gyere tovább erre. Hát ez adja. Ezek jók ezek a gépek, érdekesek. Eléggé le van lakva ez a környék. De a BMW az ott van az udvarba, hallod? Össze van borulva, de BMW-vel az udvarba. Na-na. Azt is félreállok, hát itt betonon el fogsz kerülni. Ja, hát nagyon nyomom neki, adod országot kiledsz. Hengerfáj már izé.
Izzik. Egyá, izé, kipukkadnott a izén. Potóhárt. Jaj. Kivittem egy izét. Hauszdalt. Hauszdalt. Nem gyűjt a vodat? Néha nézzetek, azok azért egy kicsit meg tudnak bolondulni. Ez kamera az kicsit bugos ebben a játékban, de hát ez van. Nagyon jó, és akkor megint megcsináltunk egy teszket, és itt egy másik, hallod, föl tudunk venni, mi ez? Itt is hozni kell valamit, azt hiszem. Ide kell hozni? De beleállsz, meg tudod nézni. Ami izé, brick kell, tégla, azt gondolom, ugye? Mhm. Show desk. Aha. Fogadd el, és akkor... És itt trekkeljük. Lost. Aha, kell a izé. Kell izé, brick kell. Egy darab brick. De az föl kell... Megálltam, pont a kipufogó elfért ott. Ajjajjajjaj, hát azt szerintem nem most. Nem, hát semmi gond. Csak fölvettem, majd tudjuk csinálni. Ja. Oké, akkor most... De majd ahhoz is jó lesz az a darúám. Aha. Ja, meg itt van, itt a Railway Station-on van összesen 1, 2, 3, 4 darab. Ja, ez Storage Zone. Aha. Na, akkor kéne mennünk tovább, ugye? Vagy mi legyen a terv? Hát, már felfedezném azt a tornyot azért. Aha, jó, oké. Csak akkor az a gond, hogy nekem most el kéne mennem vissza. Ezzel az MTZ-vel, jaj. Oké. Nem tudod, hogy lesz még olyan jármű, amit esetleg föl tudnánk pótra darúzni? Hát az most meg kéne néznem a SnowRunner mappot. Hogy milyen taszkok vannak. Szerintem már nincs itt, ezen a részen. Nincs? Vagy még talán egy, de hát a... Basz. Tudom mit? Vedd fel azt a izéskűdit. Melyiket? Ami ott van a garázs mellett a... Aha, ahol van a benzines izé. Igen. Azt próbáld megcsinálni. Én addig felfedezem itt a tornyot. És akkor eldöntjük. Én próbáljam megcsinálni ezt a nagy olajszállítmányt. Vagy visszaugratok én is, aztán izé. Ahogy akarod. Aha, és ezt hova kell vétni, mindjárt megnézem. Aha, ide bal oldalt kell vinni. Jó, akkor csináljuk azt, és akkor onnan felfedezzük azt az utolsó tornyot. Oké. Akkor visszaugratok. Jó, és mivel tudjuk ezt szerinted elvinni? Szerintem én lehetem húzni simán. Izével? MTZ-vel? Visszaugratok, szerintem. Aztán akkor fel is töltődik a... megnézem, hogy mit lehet rá venni. Azt, lehet, hogy egy nagyobb motor nem ártana. Veszek egy nagyobb motort ebben az MTZ-be. Valami értelmes dolgokat. Meg van olyan kerék, amelyik így kirakja. Nem dupla kerék, hanem tudod, így kirakja oldalra. Szélesebb, nem? A szélesebb lesz a nyomtáv tőle. Oké, megyek. Én is. Oké. Okay. Uff. Ez komoly. Mi az? Ja, itt vagy széles valami? Gumit én is föltettem. Aha. Hát... eléggé széles lett hátul. Szuper, jó. Majdnem olyan lett, mint a kilón. Igen, de nem tudom, hogy be kéne elmenni. Mondj, muszáj lesz mondjuk. Figyelj, de... bemegyek én. De miért? Azt kirángatsz. Az igen, az széles kerék lett a javába. Na, azt mondom, ez...
Még ennyire ki is húztattuk volna hátrafele, na mindegy. Meg szinte az aszfalton rákötök. Majdnem. Meg tudja húzni? Meg egész kellemesen, ahogy látom. Te nem tudok rákötni. Nincs rajtad pont, csak a tetőn. Nincs pont rajtad. Komolyan. Várjál. Csak a tetőn van neked pontod. Az mondjuk nem jó. Hát az nagyon nem. Kapasson már fő. Köszönje, megy ez, mint az őrült. Kéne vinnem valamit. Nem tudom, vigyek valamilyen... lehet, hogy elhozom ezt a pótkocsit. Hogyha esetleg lesz olyan jármű, amit ki lehet menteni. Akkor a pótkocsira fölrakás szerintem az egy jó dolog. Embe. Az igen! Hol jársz már, hallod? Ez kemény. Itt megvárlak. Nyomok egy belső lézetet, ezt élem. Azt a betyár! Ezek a betonlapokon közlekedés nem az MTZ-nek van kitalálva. Hát az egyik gép se szereti. Ezért kell volna hoznom kultivátort vagy valamit. Úgy dudál a karakter az MTZ-ben, hogy rácsap a közepére a kormánynak. Nem tudom, hogy ez mennyire valid. Lehet, hát az hogy... majdnem mindegyik járműből így animálták. Ja, így van animálva, igen. Ugye fogták szerintem az alapot, aztán másolták. Jó van az úgy. Te a gyorsabban mész azzal a kotlával, mint én egy üres póttal. Jó, hát azért több ló van ebben. 50-ne. Ilyen erdészeti stílusú, most így ki van forgatva a kerék. Most szokják így kiforgatni az MTZ-nek, hogy ne boruljon fel. Vigyázz majd a sziklákra. Sziklákra? Milyen sziklákra? Van egy-kettő ott. Hát ez nagyon bicik basszus. Az az MTZ ezt a pótot. Ez brutál, nekem miért ilyen a sebességgel? Ennyit bír ez a 82-es hallott. Az nagyon megy. Faluban van egy srácnak olyanja. De jóval masszív rambnak is tűnik. Meg ilyen tök széles első kerekek vannak rajta. De az hát nem is MTZ, hanem Belarus talán, nem? Igen, már Belarusként, merre kell menni? Jó fele megyünk. Hú, itt van bal oldalt egy tök jó kis mocsvám. Biztos kellemes lehet. Abban a mocsából kell is kihozni majd dolgokat. Jaj, megvinni. De jó! Jaj, de jó! Jaj, szép ez az MTZ nagyon. És valószínűleg lesz feladat, ugye? Valamit esetleg meg is tudunk csinálni. Nem, vagy felfedezzük a tornyot. Ja, oké. Okay. Milyen autentikus busz megálló, na? Meg vagyok? Merre? Most lesz erős rész. Igen? Na. Uh-huh. Akkor az csak tolatva. Legyen egy olyan szabály. Forgózsába jösszön, hagyjál már. Igen.
tartjuk ki, csak most nagyobb kerék van rajta meg. Hát az nagyon, az túl OP az a traktor. Úgyhogy ezután ezt lecseréljük egy T25-re, azzal kell mennünk. Basszus, tudom, mit kellett volna kihozni rába helyett. T150K-t. Tényleg a T150K. Ez nem annyira OP, ja. Úgyhogy az lesz a következő fokozat. Tolja neki! Meglódultam. Figyeld. Jó, azért a sárban még mindig nem olyan. Egyébként van wifi bekapcsolva neked? Mert össze-vissza forognak a gyerekek. Hát nincs. A nyomja csak, neki! Csak lóba van wifi. Ja, csak lóba van wifi. De így az... Ja, itt egy járműhe. Hol, hol? Balra. Nagy elcsön a daruér. Milyen jármű ez? Ez valami... Ez az a Zix, amit ugye beraktunk. Mert nem tudtuk, hogy milyen jármű, aztán én... Ja, beraktuk még egyszer. Rögtön rájöttem, mikor betettük, hogy hoppá, a ez az. Tudtam én, hogy a pótkocsit el kell hozni, már megyek is ért. Lerakom. Ez ráfér, vagy a pótra ráhát? Hát ez jó lesz. Nem tudom, megyek. Biztos izél? Már jövök. Én nem hozzak ki valami járművet? Valami kell lehet ide? Valahogy ne egyelő gyere, például. Várj meg. T-150-et, mutasd meg a T-150-et. Várj meg, aztán akkor egyáltalán tudok venni egy T-150-et? Vagy ezt ki is raktuk? Nem. Nem vettük még meg? Azt nem vettük még meg. Ó. Meg tudom venni egyáltalán, mert én nekem... most mondjuk van a pénzem, oké. Milyen veszünk egy T-150-et? Van Volga egyébként, most meg tudják nézni itt a srácok. Meg mindenféle csoda. 88 ezer. TMZ 150. TMZ 150? Meg van egy K165-ös, az nem tudom, az mi akar lenni. De jó, ez nagyon jó egyébként, tetszik. Kinézetre vagy egy kiló, vagy egy T150-szerű. Vagy a kettőnek a gyereke. Figyelj, azért egy egyen nagyobb motort rakok bele azért, nem? Hát ahogy érzed. A gearbox. Most én is ugye abba az MTZ-be tettem egyen nagyobban, de szerintem az csak a izém érződik. Aszfalton. Bele csuppantam oda a sárba azért. Jaj, lefogott. Jaj. Meg rakok bele egy nagyobb vincset. Meg az se jó, hogy túl erős amúgy, mert akkor meg fölborul. Ja. Tehát van nekem olyan járművem, alapjármű, amit túl van húzva, és egyszerűen fölborul magától. Lehet rá rakni tolólapot, az dobok rá, mert szerintem az itt van rajta egy ilyen kampó, lehet egy plusz csörlőzési pont is, meg amúgy nem rossz, hogyha van. Jó, ha viszem is ki, akkor mind az őrület, aztán akkor megyek veled. Meg belepörgetek az időbe, jó? Ne éjszaka menjünk. Oké. Jaj, de most meg esik az eső. Na, semmi se jó. Na, merre vagy jól? Kapuba. Oké. De jól néz ki, még tükörbe is. Kurva jól néz ki egyébként, meg nem ilyen túl OP. Érezni rajt, hanem inkább ilyen tök realisztikus. Viszont ez nagyon, nagyon erre a pályára van. Meg illik a környezetbe. Meg hallod, meg sokkal szebb. Vagy jobb az irányítás, mint a Rábának. Rába az ilyen nagyon pattogós volt. Hú, ez jó, az kelleves. Bocs? Mennyi csak abban, Hát a Rába az nagyon ugrik. Ja, meg így pattog nagyon. Ez egyáltalán nem. Ez tök jó. Ez jó. Szuper. Mondjuk azzal lehet lehagysz. Hát megvárlak én. Mondjuk maximum annyi, hogy beelőzlek. Mert toljad csak neki azt a... Sikerül. Hát ez a vége. Igen? Az a jó. Jó, figyelj, egy-két járművet nem baj, ha kihagyunk a mapon. Tudunk köztük váltani, hogyha... Hát nekem össze kell szenni. Mert ugye multi miatt. Aha. De hát ilyen itt kimaradnak, azok nem vesznek el.
Ja, mert elvesznének a járműveid, hogyha kilépnél? Hát régen volt valami ilyesmi, hogy ugye össze kellett kapkodni. Aha. Én most sem tudom, merre megyünk már. Követni kell az utat. Jó. Végig. Ja, Ameddig van, azt egyszer elfogy. Ó, szép a belseje is. Nagyon részletes. Úristen. Durva. Hát annak is gagyi dudája. Ez izé ez a alap talán. Mit tetted? Kicsit rosszul vettem egy oszlopot. De egyébként kurva jó, nagyon jó. Csak ezeknél mindig diffi, mindig összkerék van ezeknél a törzscsuklósoknál. Nem feltétlenül probléma az. Jó fogyasztásban nem tesz jót, de... Talul van egy alattunk valami upgrade. Valamis itt mutatta, közel mentem. Majd azokat is szép lassan össze lehet kapkodni. Megnézem, ezt le tudom rakni ezt a tolólapot. Aha! Tudom, de jó. Ne tudom rakni, tök jó. Faszom. Ez a legtöbb mód, ez jó meg van csinálva. Hát ez nagyon igényesek ezek. Meg még arra vagyok kíváncsi, hogy hol vannak. Aha, csörlődési pontok. Jó, mert ezen van 6. Hogyha rángatni kell ki, akkor ez jó lesz. Bár nem tudom, arra a 12... 12-es vagy 21-es? MTZ-re. 12-21-es. 12-21-esre. Hogy az mennyire hiteles az a rohadt nagy kerék. Az egy kicsit erősnek érzem. Bár... Igen, én is erősnek érzem azt a kereket rá. Bár aztán képesek rá, biztos volt olyan eset, hogy ráraktak valami ilyesmit. De lehet, hogy nem túl gyakori. Nem ezzel volt egy gyári széria. Biztos igen. ez szerintem időben is jó lesz, ez sárba is az a készenlőfenka. Maximum, hogyha fölhasol, akkor már lehet bajos. Arra jó lesz, hogy a fákat írtsa. Valaki majd megírhatja, hogyha esetleg tudja, hogy az a másik, ami a garázsban volt, az mi akar lenni. Hát ja, ennek a dalúnak annyi hátránya van, hogy lassú. Ott van még egy rony szerintem. Ja nem, az aha, jó, oké. Nem. Ja, az a daru az elég lassú. Azt is úgy kéne, hogy fölrakni egy pótra, azt úgy vinni, hordani, hallod? Egy másik daruval. Vagy valami retro rampás pótot keresni. Ja, azt fölállni és akkor úgy vinni. Lehet, hogy az jó lenne. Valami vagy valami teherautóval. Ez a T-Saladfánká, ez nagyon, nagyon szereti. Jóféle, búra jó. Sárba is. Egész kellemes. Na, de úgy érzem, az a 3 óra modválogatás megérte. Aha. De tényleg, mennyi ideje mehet vajon a videó?
Lehet, hogy el kéne búcsúzzunk. Na. Nem tudom, azt te tudod. Egy óra, fél óra, másfél. Ja, egy óránál szerintem több. Ha megakadtunk egy kicsit, legalábbis én itt megfenek lett. Ajaj. Azt szerintem lehet neked is beteszi a kaput az a sár. Hát... Mindjárt, várják, rád fogok kihúzlak. Kijutok innen. Egész jól működik az automata csörlő egyébként. Ja, már sokat javítottak rajta. Nagyszerű. Oké. Figyelj, szerintem búcsúzzunk el, aztán akkor tudunk ezzel kezdeni a következőbe. Jó? Oksa. Na, srácok, akkor köszi a figyelmet. Ötletek jöhetnek nyugodtan, hogy miket csináljunk, hogyan. Próbáltunk autentikus gépeket, de nyugodtan jöhetnek mod ötletek, ha még. Na, köszi szépen. Csá, szia Bence. Sziasztok.